A 19. században egész Európában divat volt a kócsagtollas viselet. Nászruhájának dísztollai miatt a nagykócsagot szinte teljesen kipusztították hazánkból. Hogy a fajt megóvják, 1924-ben alkalmazták az első kócsagört a Kis-Balatonon. Ezzel a jelképes pillanattal indult útjára a Magyar Természetvédelmi Őrszolgálat, és vált a természetvédelem címermadarává, a nagykócsag. Park nagy pillanatai. Ösvények ezrei rajzolnak finom erezetű hálózatot a hortobágyi pentezúg felszínére. Ősi eredetű vadlovak patáinak lenyomatai. A Przewalski lovaknak be kell érniük a hó alatt rejtőző sovány élelemmel. A múlt század közepén az utolsó vadon élő egyedek is eltűntek a bolygónkról. Mindössze 2 tucat állatkerti példány szolgált a fajvédelmi program alapjául. A világ legstabilabb törzsállományát a Pentezúg vadló rezervátumában élő több mint 300 félvadló alkotja. A feszültség szinte tapintható, a párzás jogáért keményen megharcolnak a mének. A családfők féltve vigyázzák kancáikat, és a legénycsapatban vetélkedők rangsorvitái is mindennaposak. A nádfoltokban világra jöttek a kiscsikók, a jövő féltve óvott reménységei. Az évezredek óta zajló hagyományos tájhasználatnak, ember és természet harmonikus együttélésének kiemelkedő példájaként 1999-ben az UNESCO a világörökség részévé nyilvánította a 80 000 hektáron elterülő Hortobágyi Nemzeti Parkot. Télen nem csak a felszínen változik meg a táj. Bár a barlangok hőmérséklete közel állandó az évszakok során, egyes járatokban fagypont alá is süllyedhet a hőmérséklet. Nagy ritkán megtörténik ez a Baradla barlang egy szűkebb, húzatosabb szakaszán is. Ilyenkor egészen különleges jégcsaperdő alakul ki, jégbabák kelnek életre. Ám a barlang egyéb részein pont a megbízható klimatikus viszonyok biztosítanak különleges életkörülményeket az itt lakók számára. Az óriások termenévre keresztelt, 2 szint összeszakadásával keletkezett csarnok egyike hazánk legnagyobb és legdíszesebb barlangtermeinek. A Szlovákiába is átnyúló Baradla barlang és a gömörtornai karszt számos egyéb felszín alatti csodája 1995 óta az UNESCO világörökségei közé tartozik. Budapest az egyetlen főváros a világon, amely alatt látogatható barlangok vannak. A József-hegyi barlangban található a világ legnagyobb hévízes eredetű barlangterme, a Kinizsi pályaudvar. A sehol másút nem látható kristálycsodák között könnyen megfeledkezünk arról, hogy valójában egy 2 milliós metropolisz alatt sétálunk. A Pilis számos barlangjában és a Börzsöny felhagyott bányatáróiban telelnek át egyes lepkefajok, mint például a vörös csipkés bagoly. A barlangokba télire behúzódó állatok testfelületén rövid idő alatt lecsapódik a pára. A barlangok legjelentősebb állattani értékét az itt szaporodó, illetve telelő denevérfajok jelentik.
szikes mocsárrétekkel tagolt, néhol több kilométer széles nádas rajzolja ki Eurázsia legnyugatibb sztyepptavát, a Fertőt. Amikor a hanság láperdeit melengetni kezdi a tavaszi napsugár, a barna színű mocsári béka hímek pár napra különös átalakuláson mennek keresztül. Világos kék nászruhát öltenek. Az ugatástól hangos pocsolyák apró műalkotássá válnak. A víztükrön egyesülnek a békák hideg színei és a partszegély meleg reflexiói. A hímek örre mennek, megkezdődik a színpompás vetélkedés. A múltat idéző, itt felejtett lábvilágot ma már ember alkotta kultúrtáj öleli körbe. A teljes hazai és osztrák fertőtáj része az UNESCO ember és környezete programjának. E határokon átívelő, közel 75 000 hektáron elterülő kultúrtáj immár 2 évtizede a világörökség része. A Duna és a Dráva zöld ütőérként táplálja és állandó változásban tartja a kontinens egyik legnagyobb ártéri életközösségét. Aki ide született, azt a folyók áradó és apadó ritmusa vezeti egy életen át. A Kárpát-medence legnagyobb összefüggő vizes élőhelye ad oltalmat a hazai rétisas állomány zömének. A párok megerősítik összetartozásukat, hatalmas fészküket együtt tatarozzák, készülnek a kikeletre. Itt a déli végeken a vérre menő revírharcok állandósulnak, a tavai fióka is részesül az indulatokból. Ha nem dől el időben, melyik pár a jogos birtokos, megesik, hogy egy-egy sasfészek lakatlan marad. A költések nagy része sikeres. A tavaszi zöldár érkeztével a Duna kilép medréből, a hullámtérben a fokok, tavacskák és mellékágak hízásnak indulnak. Körbeölelik a vén füzek törzsét, és utat találnak egymás felé. A Káli-medence keleti peremét impozáns őrszem vigyázza. A tó felé szelíd, tipikus szőlőhegy arcát mutató hegyestű túloldalát kettévágta a hajdani kőbánya. A bányaudvar fölé magasodó kétszintes, függőleges bazaltoszlopokból álló, irdatlan sziklafal a Balatonfelvidéki Nemzeti Park lenyűgöző geológiai látványossága. Ám e látványos földtani képződmény bazaltorgonái között egy hollópár talált védett menedéket. A tojó ügyet sem vet a turista seregletre, a fiókák lekötik minden figyelmét. A 3 fióka már elhagyta a fészket. A környező fenyőkön egyensúlyozva várják, hogy élelmet kapjanak. Bár még függnek szüleiktől, de ezek már az önállósodás első pillanatai. A dévaványai ecsegi puszták, a Kőrös-Maros Nemzeti Park szikesgyepei és a Hortobágy-Berettyó folyók által uralt szántókkal, facsoportokkal tagolt mozaikos füves pusztája. Európa legnagyobb testű röpképes madarának az igazi élőhelye. Az ivarére túzok kakasok már koratavasszal kijelölik dürgő territóriumokat, majd várják, hogy a tyúkok felkeressék őket. Ekkor a kakas fejét hátrahajtja, faroktollait felberevíti, szárnyait kifordítja, torokzacskóját felfújja. Ilyenkor valamennyi fehér tolla a test felületére kerül, s így kilométerekről láthatóvá válik. A kakasok gyakran vehemensen egymásnak esnek. Amelyik végül elnyeri a párosodás jogát, 1 percig sem habozik. A
Bükki Nemzeti Parkban járunk. Ezt a fokozottan védett völgyet majd egy évszázada nem bolygatta fűrész. Rügyfakadás előtt még utat talált ide a napfény, a szűk szurdokvölgy akusztikája felerősíti a fekete harkályok és fakopáncsok kiáltásait. De nem csak a csúszkák és egyéb odulakók kedvelt lakhelye ez. Ebben a hatalmas fészekben a zöldellő mohakupacok arról árulkodnak, valaki itt nagy munkában van. Ha elég türelmesek vagyunk, fény derül a titokra. Szerelmi hevülettől fűtött fekete gólya érkezik. Láthatóan izgatott, hiszen egy másik terebélyes árnyék is végig suhan a napsütötte avaron. Az üdvözlés után némi fészekpakolással és gyengét kurkászással megkezdik szerelmi rituáléjukat. Az idilli pillanatok azonban nem tarthatnak sokáig. Egy másik erőteljes hím is igényt tart a revírre. Soha nem látott, brutális harc robban ki közöttük. A vetélytárs nem kér és nem ad kegyelmet. Végül egy tarkófogás a ház urának kedvez, letaszítja a betolakodót. A második menet már az avar szinten zajlik. A fényes győzelmet a szerelmes pár azonnal megünnepli. A Kiskunsági Nemzeti Parkban működő Rákosi Vipera Védelmi Központban 2004 óta több száz kígyó nevelkedett, így a becslések szerint mára megháromszorozódott a Kárpát-medencében élő egyedek száma. A nőstények nem mindig raknak tojást. Az utódok számára a kikelés nagy pillanatai sokszor már az anyában megtörténnek. Születés után a kis kígyók azonnal levedlenek és megkezdik az ismerkedést a környező világgal. A Tisza jelentős szakasza is a Kiskunsági Nemzeti Parkhoz tartozik. A tiszavirág lárvái 3 évig élnek a víz alatt. Kopoltyúval lélegeznek és rengeteget táplálkoznak, hogy felkészítsék magukat a repülésre. A hímek kirepülés után másodszor is vedlenek, és már ivarérettek. A nőstények ekkorra bukkannak elő a mederből. Ennyire finom hangolt az időzítés. A hímek a vízfelszín felett repülve keresik a nőstényeket, ez néha komoly kockázattal jár. A mai napon ráadásul az időjárás sem kedvez. Az eső szinte teljesen elmossa a rajzást, a párzó egyedek többsége hullámsírba kényszerül, a nőstények nagy részének megtermékenyülése meghiúsul. A közelben fészkelő barnakányát ez a legkevésbé sem zavarja, játszik könnyedséggel szedegeti össze a repülő kérészeket. Az Őrségi Nemzeti Parkban lelt otthonra egy a kihalás széléről megmentett faj, az európai bölény. A csorda többek között a fásszárú növényekkel táplálkozik, kiritkítja a zárt erdőket, tisztásokat hoz létre. Az élőhely fokozatosan vadonná válik, így egy egykor őshonos faj segítségével, ám minimális emberi beavatkozással lehet fenntartani egy egészen különleges ökológiai rendszert. Európa egyik legpompásabb szarvasállománya a Gemencben, a Dráva mentén és az Ormánságban él. Bőgéskor szünet nélkül zeng az erdő, csattognak az agancsok, a nagy verekedések csak a reggeli órákra csitulnak el. A bikák a tehenek minden lépését követik, ilyenkor lehet szerencsénk a nappali hőségben is a holtágakat keresztező rudlival.
A vetélkedés heteiben az erejük teljében lévő bikák akár testsúlyuk 1/5-ét is elveszíthetik. Ilyenkor nemigen táplálkoznak, viszont annál gyakrabban oltják szomjukat. Persze nem mindig az győz, akinek a legnagyobb a hangja. Ez az átkelés most szó szerint vízválasztónak bizonyult, hiszen a rudli új uralkodót kapott. A hoppon maradt bika, ha verés nélkül meg szeretné úszni, jobban teszi, ha a vízben marad. A daru a Hortobágyi Nemzeti Park jelképe. Vonulása az ősz leglátványosabb természeti eseménye. A legnagyobb tómedrek biztonságában akár 50 000 példány is éjszakázik, hogy reggelente innen induljon táplálkozni a vetések és szántóföldek vége láthatatlan sokaságába. A vadvilág és a városi környezet közeli találkozására talán az egész kontinensen nincs szemléletesebb példa, mint a tatai Öregtavon évente zajló vadlúd sokadalom. Az északról érkező vadludak előőrsei szeptember végén, október elején jelennek meg, novemberre már több tízezren vannak, áttelelnek, majd márciusban indulnak vissza sarkvidéki fészkelő területeikre. A félénk madaraknak ismert vadludak tízezrei a város szívében szinte testközelből figyelhetők meg. Az emberi élőhelyek jellemzője a folyamatos terjeszkedés, és ez leginkább a természetes élőhelyek rovására történik. Az örök dilemma: ember vagy természet, befogadás vagy elüldözés, menekülés vagy harmonikus együttélés. Nemzeti parkjaink az élhető, fenntartható megoldáson dolgoznak, melyen a jövő nagy pillanatai múlnak.